Sziasztok! Én Fatakisár vagyok, és ebben a videóban Tatabokáit fogunk, és bocsánat a bakikért, hogyha lesznek háttérhelyek, de szerintem nem lesz. Szóval, igen, beszéltem elsőként mutatni a szereplőket, és aztán pedig majd egy sztori. Körülbelül egy olyan 20-10 fél órát vesznek igénybe, de nem mindig. Szóval mutatom, akiket leginkább szoktam használni, és akik most jelenleg nincsenek itt, azokat fogom elsősorban mutatni. Ők Máté az apa, ők Blanka, és hogyha mondnátok, hogy ez nem én is hozzá tudom, ők testvérek így, de nem igaz. Itt is mondok, én bocsánat, Fanni, így Fanni, így Jóra, így Bianca. Ők a legkisebb a családban, ebben az most szépen vagyok. Máté, ők az anya, állatorvos, és úgy hívják, hogy Sára Viktória. Őt Charlotte, ő pedig itt Márka hívja, szóval ők is együtt vannak. Ő Viktória és Krisztián, akik szintén együtt vannak. Szóval akkor nem is húztam a szó, kezdjük is el a sztorit. Olyan szó, nem láttad a kulcsokat? Mert ott volt felakasztva, és apa azt mondta, hogy ne csak erre itthon van, és már be kellene zárni. Én megláttam, de megnézem. Hát itt viszont nincs semmi. Szóval hát én nem tudom, a fejlőn kulcsot keres. Ha mindegy, megyek fel a szobába. És hogyha érni fogjátok kommentbe, hogy miért nem vágok kézének részeket, tudom, hogy nem kell kivágni, csak egy valami van, hogy ilyenkor azt is el szoktam játszani, hogy megbeszéljük, miközben mennek rá találni